piros alma odafenn a fán. Ha elérném, nem kímélném, leszakítanám, de elérnem, nincs reményem, várom, hogy a szél azt az almát, piros almát lefújja elém. De elérnem, nincs reményem, várom, hogy a szél azt az almát, piros almát lefújja elém. Odafenn a fán, ha elérném, nem kímélném, leszakítanám, de elérnem, nincs reményem, várom, hogy a szél azt az almát, piros almát lefújja elém. De elérnem, nincs reményem, várom, hogy a szél azt az almát, piros almát lefújja elém. A reszelt almáról. Bölcsen cselekszel, ha minden reggel ébredés után és étkezés előtt éhomra megeszel egy-két reszelt almát. Az alma titokzatos gyümölcs. Nem véletlen, hogy az emberiség öntudatában a legrégibb jelképek egyike. Az almafa volt a tudás fája. Az alma volt a bibliai tiltott gyümölcs. Nos, ennek a tiltott gyümölcsnek személyes köze van az emberhez. Talán szerepet játszott, mikor az embert elűzték a paradicsomból. Ezt nem tudjuk biztosan. De úgy észleltem, hogy a nyers, reszelt alma a mindennapos élethigiénia egyik biztos kelléke. Üdít, megnyugtatja a gyomrot, s szabályozóan hat a belekre.